sharpest, brightest, tightest. I am the new model. I am the new model. My skin is plated gold. I will never grow old. I am the new model. I am the new model. The new model. A New Day autószalon idén áprilisban ünnepelte második születésnapját. Az eseményt Igyártó Pável, a szalon vezetője prezentációval nyitotta meg. Bemutatásra kerültek azok az autók, melyeket náluk is meg lehet vásárolni. Kitért arra is, hogy milyen különleges ajánlatuk van most azok számára, akik novemberig náluk vásárolnak. Ez az extra ajándék magába foglalja, hogy egy ciprusi apartmanban 4 fő részére biztosítják a nyaralást egy hétre. A bemutató után a vendégeket egy New Day feliratú tortával lepték meg. Milyen autómárkák kaphatók az autószalonban? Az autószalonban összesen 7 márka kapható, ez pedig Fiat, Alfa Romeo, Jeep, Lancia, Nissan, Citroën és Ford. When I discovered the wonder of the path was easier to see. There ain't no other but the one I love. Won't you come deliver me? That's how it starts. That's how it starts. That's how it starts. Miről szól a promóció? Mivel 2 évesen lett a szalon, tehát ebben az alkalomból, aki tőlünk egy új autót vásárol, az Cipruson kap egy ingyen szállás, nyaralás. Mi által tudják biztosítani az ajándékszállást? Hát azért tudjunk ajándékszállást biztosítani, mert mi saját maguk felépítettük az apartment láncot, és akkor így gyakorlatilag ajándékként tudjuk felkínálni. Miért éppen Ciprus lett kiválasztva, mint promóciós ajánlat helyszíne? A Cipruson mindig jó idő van. Ott nyaralási szezon március végétől november végig. Meleg, sosincs eső. Természetesen mindenki oda szeretne elutazni. A kínálatukban lévő számos autómárkák modelljei közül csak egyesek kaphatók. Nem, nálunk mind a 7 márkának teljes kínálat kapható. Tehát teljes palitra van felkínálva a vevők számára. Csak személygépkocsik forgalmazásával foglalkoznak? Nem. A teherszállító autókat is tudjuk biztosítani, akár a Ford, akár a Citroën, akár Fiat márkákból. Köszönöm szépen az interjút! Nagyon szívesen.